Nem tudod megszerezni? Hajrá! Igen, Előbb is így kezdtük. igen. Akkor jó volt. Oké. Most is jó. Soha sem volt még ilyen jó. Na. Mondják, ez volt a Tényleg letörölt? Lehet, de mondjad már. Erzsikében. Két erzsike. Na, 4, 5 vagy 6. mondjad már, amit előbb mondtatok, bázza. Én nem nézek televíziót. Az ördög! Meg a démoniforma, meg istenhívő emberek is vagyok, meg a valóság sok az... Erzsi! Szóval nem nézek televíziót, mert a istenhívő ember vagyok. És a televízióban démoni formában. És próbál bűnökre sarkalni. Úgyhogy én egyáltalán nézek ilyeneket. Néha a rádió meghallgatom a híreket, ennyi! Nem több. Hát... Én csak annyit szeretnék elmondani ez az egészhez, hogy... Jaj, de még annyit el szeretnénk mondani mindenképpen. A nyelvem helyén tuba lenne, akkor mindenképpen azt mondanám, hogy a kecskék miatt, hogy... Nem, hagyjuk. Ám a kerekei volna, a kiskocsi lenne. Csokolom portás én. Csokolom. Szóval... Cső. Nem cső. Mutatok még valamit, akkor csak azt tudnám elmondani erről az egészről, hogy... Ennyi, vissza oda! Csabi, egy másodperc. Engem nem erőszakolt meg az apukám. Nem a fasz nem. Én hiányolok ki szeret ündét a társaságban. És annyira megszúrni. Meg kell mondani. Ugye évetől látjuk. A fasz. Cut van. Nekem Michel Vajda Zárszóként annyit tudok mondani, hogy nem tudok többet mondani. Nandi. Ennyi. Gino az Olá családból. RTL Klub. Salgótarján. Vagy mi Eger? Dongalában van a gyerekemnek. Én még ezt szeretnék mondani. Én az RTL-t akartam hívni. Az Isten küldte.